Támogatónk a Makma. Támogatónk a Data Expert. Adatokat csak tiszta forrásból. Sziasztok! Na, komolyan mondom. Sziasztok, míg visszaülöz a nem normális, addig beköszönök. A múlt héten itt volt velünk két olyan autó, amelyek inkább flottaeladásban erősek, ma pedig itt van velünk két olyan autó, amely inkább a magáneladásokban és a hölgyeknél erősebb. Egy Seat Ibiza, amely FR, tehát igazániból a sportos vonalat képviseli, de hát sajnos átverünk benneteket, hiszen 1 literes turbós benzinmotor van benne 3 hengerrel. Elárulom, mert utána úgy is fogják hallani. És van egy remek ellenfele, az új Ford Fiesta, amely nagyot nőtt, gyönyörű, szép, csodálatos színe van, de hát sajnos 1 literes EcoBoost turbomotor van benne. Úgyhogy nem lesz annyira erős a mai sportolásunk, de legalább a két autót frankon csont egyforma, tehát lehet egymáshoz hasonlítani. János, a Seattal kezdünk, egy pár szót mondj róla, kérlek. Ez egy Seat Ibiza, FR csomagos. Régen a FR volt a kicsit sportos, a Cupra pedig a nagyon sportos. Hát ezt most elengedték, ez egy felszereltségi csomag, ugye ebből van 1 literes és 1.5-ös is, sajnos az 1 literes, és ami feltűnt, még ide kifele hoztuk, hogy olyan hosszú hatodik van benne, hogy szerintem itt lehet, hogy 2-es fölé nem kell váltani, tehát ugye annyira hosszú váltom, hogy igazából 4-es fölött nincs szüksége a fokozatokra, úgyhogy ez biztos, hogy megöli, emiatt ugye akár esélyes is lehet a Ford, még szintén ugye a sportos, főleg az elődmodell elég sportosan lehetett vezetni. És olyan szempontból szerintem érdekes lehet, hogy annó, bár ugye i20 R5-tel voltunk teljesen boldogságban, de azért ott a csúszópályán az 1-2-es szív azért megveregetett jó néhány autót, úgyhogy és ugye ezek itt nyomatékosak, tehát hogy nem kell annyira nagy teljesítmény ezekben, tehát lehet, hogy egész jót fog menni valamelyik. Sokszor bebizonyosodott már, hogy a Kakucs ringen nem feltétlenül a legerősebb autók a legjobbak. Ennek szellemében hoztunk már sok alkalommal kisméretű autókat. Aztán volt többször, hogy alul motorizált modellek is megfordultak nálunk. Egyik első ilyen vállalásunk a Renault Twingo 1.2-es verziója volt még 2012-ben, amely billikék színével próbált kitűnni a környezetből. Mondanám, hogy nem kell mindig kaviár. Következett az 1.2-es Dacia Logan, amely 2013-ban volt a vendégünk, és ugyan egyáltalán nem volt a pályára való, de a fiúk 56 alatti időt tudtak vele produkálni. Igaz, hogy semmi ereje, tehát ezt kár lenne vitatni, de viszont jó vezetni. A Peugeot 301-es szintén 1.2-es volt és 82 lóerővel hasított. Érdekesség, hogy hasznosabb futóművének köszönhetően 55 elejét tudott, ami még minket is meglepett, de Csabi szinte nyilatkozni sem szeretett volna róla. Ezzel büntetés menni, komolyan. Tavaly ősszel 1 literes turbósként az új Civicet hajtották meg a srácok, és bizony az 52 feles idő igencsak megsüvegelendő. A végére hagytam a két kismotoros, azonban versenyautót. A régi Astra kupás kocsival mindhárman mentünk, és végül 51,1-nél állt meg a stopper, míg a kupás Suzuki Swift még ennél is jobbat, egészen pontosan 48,8-at tudott. Ilyen előzményekkel indultunk neki ennek a hétnek. Igazándiból emlékeztek rá, nagyon-nagyon régen volt egy ilyen 1.6 szívó kupánk. Ilyen 1 literes is volt. És az 1.6 szívókkal az igen, ez az 1.6 turbo, vagy 1 literes, vagy 1.6 szívó, 1 literes turbo kupa, hát ugye annak szerintem ezek jó tagjai lehetnek. Tehát ide vannak méretezve ezek az autók, úgyhogy így... Jó, játsszuk le, hogy kimegy a szállítani, mert majd szerzek időket, hogy azért tudjunk. Akkor volt csak jó, amikor fontos volt. Na, ezeket elengedni. Akkor jó volt? Hát, nem mindig mondjuk volt olyan. Volt, hogy jó volt. Mi legyen? Annyira röhög, úgyse akar menni. Igazándiból. Andri, mondasz nekem egy legjobb 1.6-os szívómotoros időt, meg a Hyundai i20 1.2-esnek az idejét, ami pár hete volt? Ugyan sajnos a Hyundai i20 R5 után nehéz volt koncentrálni a modell belépő verziójára, de gyorsan kiderült, hogy a kiskocsi igen sportosan és agilisan mozog a pályán. Csabi a köre után pozitívan nyilatkozott a járgányról, amely nyilván gyenge, de kiszámítható és nyugodt volt. Az 1,2 literes szívómotoros i20 hosszú áttételezésű váltója nem kedvezett az időeredménynek, cserébe a városi használatban nagyon jó fogyasztási eredményeket tud majd produkálni. 508 GT mögé, Mitsubishi Speedster elé. És mehetsz is.
told el a kerékpárt, köszi. És a Hyundai i20 az pedig 53.9-et tudott, tehát mondjuk akkor legyen a target idő az 53.9. Igen. Mert ugye az méretosztályban ugyanez, hogy megéri 1.2-es szívót venni, vagy az 1 liter turbó lesz az irányvonal. Hát nagy baj van, ha az 1 liter turbó nem veri meg az 1.2 szívót. Hát, ha csak visszatérünk az Adam R2-esre, hogy ugye az Adam 1.6-os szívómotorral összever mindent, és most már két autóban is van 1 liter turbó. van 55.9. Szóval, hogy az 1 liter turbósokat konkrétan kockára veri az 1.6 szívó, és egyébként a Peugeot 208 1.6 szívó is megver mindent, úgyhogy... Nem mozog rosszul. Nem, bizony, és egyébként egész gyorsan átugrott ott. Igen. Nem bűröngél nagyon. Az elején nem tűnt gyorsnak, de most, ahogy ott átugrott a sikánon, az világi volt. Kicsit húzott a feneke. Igen. Figyelj, kanyar közepétől kigyorsít. Igen. Csöndes gyilkos. Igen. De van nyomaték, tehát hogy szépen Azzal szórakozok, hogy hol tud visszafordulni. 52.961. Hoppácska. Az nem akkora baj. Az jó? Fiat 595 Abarth Competizione mögé, kerület. Minden Fiat rajongótól Megint most elnézést kérünk az összes Fiat rajongótól, amikor majd megint most egy picit szóba fog kerülni, és a terméküket, amelynek már egyébként egy másik műsorban egy fél-háromnegyed évvel ezelőtt is nagyon sok negatív kritikát kaptunk. Nagyon-nagyon elnézést kérek már most tőlük. De hogyha a nagyon 595 Competizione, Isten császár, csuhalja, 180 ló, jaj de menő, agyoncsap, egy 1 literes 3 hengeres, Én megyek is, az jó, baj, az kínos! Hideg gumival, télen! elhatárolódom magamtól is. Jézusom! 52.9. Tehát az 1.2-es Hyundai, mi ezt próbáljuk hasonlítani, annál 1 másodperccel gyorsabb, de mondjuk hát az 1.2 szívónál legyen is gyorsabb, csak ugye ugyanaz a kategória. Bekapcsoltad a sportmódot? Nem. Ó, ez volt a baj. Na hát! Azt meghagytam neked, nem mertem. Be van, nem én mondom. Be van? Abba van. Most piros Ja. lett, most valószínűleg piros lett a kijelzője, Na, még annyi az sem. változott. Még az sem. Milyen? Mert egyébként iszonyat jól Jó mozgott. vicces. Úgy jöttél át a sikánon, hogy így Igen. felhördentünk nagyjából. Azért olyan vicces, tetszett. Jó pofa. Tényleg aranyos. Kemény. Kár, hogy nincs benne motor. Kár, hogy nincs benne erő. Lenne benne erő még Hú, szebb. ezt a 3 hengeres hangot én nagyon nem bírom, megmondom. Barbur. őszintén. Vállalhatatlan Borzalmas. Barbur. Jézusom, 595 Competizione. Jó, hát az az autó, hogy mondjam, nem volt annyira jó. Igen. Mondjuk ki. Csak nagyon sokan megszórkáltak érte a Szép neten. autó, az olyan kis Szép volt, stílusos. jó, és egyébként volt egy olyan tulaj, aki megvédett a neten, hogy neki ilyenje van, és amit mondtunk, az csont, igaz? Igen. Egyenesen nagyon Mert ugye jó. azt mondtuk, hogy egyenesen jól megy. Így van, hogy villás kakucsban nagyon jó lenne. Életstílus. Igen. Hát itt Csak- nem jó. Igen, csak az a baj, hogy azt mondják róla, hogy ide tervezték, hogy az egy sportos autó. Hát akkor azon még dolgozni kéne. Igen, nem sikerült. Sok volt a Siesta. Igen, sok volt a Siesta, meg elfejtettük azt a Sper differenciálmű nevezetű dolgot belerakni. Nagyon-nagyon lendületesen jól mozog, tetszik. Élvezetesen vezethető egyébként szerintem. Amennyire ilyen kis steril autó. Miért úszott? Igen. És az a jó, Rázót elérte minden. hogy hiába dolgozik az ESP néha, tehát a... 51.764. Hát igen. Megint a Jobb a második gumi, igen. ember. Hát ez nagyon jó Tehát idő. akkor még nagyon sok autót megvert. Igen. 51 hét. GT mögé, Ford-Focus ST elé. Az 1 liter 3 henger. Jézus! Köszönjük János, hogy részt veszel a rendezvényen. Kellett a sportgomb. Számított a sportgomb meg a meleg gumi. Sportgomb, figyelj, röhögünk a Csabival folyamatosan, 51 hét, Focus ST. Elé. És te Szabolcs-féle. refikáztad az FR-t, látod, ez tényleg sportos. Tehát nem, hogy 595 meg ilyenek, Focus ST meg ilyenek.
Ugye? Ez mondjuk azért meglepő. Ez 57, ez nagyon meglepő. Értem, hogy hideg van és ez jót tesz a turbónak, de... Hát azért nem ennyire. Elindultam ott az első izében, kicsit egy előtte, jé, ez vissza is tapad. Igen, Hát akkor minden. Pont ezt akarom, tök jó, meg kicsit elmozdul, de aztán hamar visszajön. Óriási. Olyan pozitív csalódás, én azt hittem, hogy ez egy gagyi adás lesz, az közben odanéz. Jó, gyerekek, ez nagyon megvett engem. A kanyar, minden is szépen átmegy. Ez engem nagyon megvett mind időben, mind látványba. Na hát akkor... Játsszuk le, kimegy a Forddal. Ő nyert, figyelek én. Persze, hogy Ah, persze, hogy szívott állandóan. Amíg ők beülnek, addig mi Csabival be kell valljunk valamit. Míg átálltunk, éppen pont kiderült, mert egy barátunk elmondta, hogy sajnos hiába hozták le szintén barátaink, akik autóversenyző, meg stb. Mondjuk ki Szabi, innen üzenjük Szabi, hogy átvertél. A Fiesta az nem 1 literes EcoBoost, hanem 1 literes szívó. Nem gondoltuk egyébként, hogy létezik 1 literes szívó a mai világban, de állítólag ez a full basic Fiesta. Azaz a kettőt nem érdemes nagyon összehasonlítani, viszont azt gondolom, hogy hasonlítsuk a Hyundai Igen, az 1.2 szívóhoz. Így van. Megmondom őszintén, azt se tudtam, hogy még 1 literes szívómotort gyártanak. Létezik meg, hogy még árulnak. Nem vagyok ebben a szegmensben annyira képbe, az az igazság. Én sem, de egyáltalán nem gondoltam volna, hogy valahol még létezik márkánál 1 literes szívó. És azt eladják modern motornak. És azt lehozták nekünk? De cukik. Hát ez remek. Na menjél! Meg van őrülve. Ebbe kikapcsolni valamit az ilyen? Valami lámpót világít neked, az normál? Az se normál. Mindegy, menjél. Jó utat. Akkor szívó. Szívó. Csak hogy úgy vezessen. Hát ez nem is mindegy, hogy használod-e a turbónyomás, 1 liter szívó. Olyan szép formája van. Egyébként nekem nagyon tetszik, mint autó maga. Igen? Igen, és egyébként megnőtt méretileg egy picit, és olyan hát egy 3 generációval ezelőtti Focus méret már szerintem. Most melegíti. Tehát lepadlózta dübölt. Igen, kicsit felnőttesebben néz ki, mint eddig. Igen, ez igaz. Tehát 53.9 a target, mert azt megjegyeztem, hogy az Annyi i20, volt az i20. Igen. És nem, kék füst is de volt. nem torpant bele? Forgatta egy darabig. Figyelj, még akár bármi is lehet. És megint tőled várjuk az eredményt, mert hát ugye itt is számítani fog. Tök jól mozog ez is, ugyanúgy, mint a Seat. Tök gyorsan mennek át ezek a kis autók a kanyarokon. Segít, hogy nem nehezek valószínűleg. Igen. De hát azért ez az 1 liter szívó, ez még mindig kiakaszt, megmondom őszintén. De nem mozog. Jó, az egyenesben nem jön gyorsan. Illetve... Van az a mondás, hogy az új autó a legjobb autó, de hát azért az 1 liter szívó... Figyelj, egyáltalán nem tűnik lassúnak. Ki ne derüljön még 3 perc, vagy mégis turbós. Hát ahogy láttam, a féklámpa nem gyulladt föl sokszor. Nem kellett. Igazából. Na, halljuk. Idő 53.209. Jobb, mint az i20. Ja, azt hittem, hogy 53. 2017 mögé, Volkswagen e-Golf elé. E-Golfot megver, a 2,5 literes CX-5 és 7 tizeddel jobb, mint az 1.2-es i20. Azért az nem? Pedig az i20-ról is jókat mondtunk. Pedig dicsértük az i20-at is. Jó, nyilván ott az erőt után nem akartatok annyira gyorsan menni. Mit mondjunk, igen. Meg hát igen. Kicsit olyan unottan kezeltétek a dolgot. Nagyon jó. Nagyon jó. Figyelj, mondj egy pár infót, mert nagyon jó az idő, hát ha még tud belőle faragni. 53.2, 7 tizeddel jobb, mint az 1.2-es i20, CX-5 2017 mögé, és e-Golf. Figyelj, ha ez be lenne, erre olyan lenne, mint az. Iszonyat jól mozgott. Igen. Tehát, hogy... Ezt úgy érzem, ez elég is volt, neki nem hagyja kihűlni. Nem, azt láttuk, hogy a féklámpa sehol, tehát... Ja, a másik fontos info, Insignia féke van. Tehát ott majdnem sok lesz. Ha valaki nem látta volna az elmúlt héten, mindkét pilótánk túlcsúszott a hátsó sikánon, és Csabi a füvet is írtotta egy darabig. A túlzott sebesség és az ABS rendszer hibája okán bizony volt szituációbőrséggel. Szóljatok az operatőrnek, hogy egy picit arrébb. Ahogy felmész a rázóra... Az utolsó kör jó lenne, hogyha túlélni a nap folyamán. Ahogy felmész a rázóra, fékhatásra, ne számíts, csak gurul. És nincs benne turbo, ugye? Mert elmeséltük. Hát. Nincs. Szívja, a 3 henger. Ugye 1 liter szívó, de nagy tévé van benne? Van. Hát mert unalmas lenne. Lehet, ha kikapcsolod, jobban megy. Az energiát visszaadja, nem?
Figyelj, nagyon jól mozgott. Nagyon. És olyan kis lendületesen is ment. Úgyhogy most már pipa is vagyok, hogy miért nem EcoBoost. Ez egy tök jó összehasonlítás lett volna. Kérünk egy EcoBoostot, és hozunk hozzá még azért, hogy lesznek az új világban lesz még egy-két 1 liter turbo. Egyébként ugye Ágó Bélától tudom, hogy az EcoBoostra lehet ilyen okos programokat rakni, ilyen 140-170 lóerő. Ráhúzatot? Én mentem annó 1 literes EcoBoost pályaautóval, ami 165 lovas volt. Képzelhetik, iszonyatosan gyors a kis autó, és hozzá 630 kg. Még szerencsé, hogy az én súlyom tesz rá egy kicsit, de megnézve a mezőny 16-17 éves rácait és az 50 kg-os testüket, nem is értem, hogyan bírják a 14 körös terheléseket. Alig tudom bepréselni régi vágású boiler testemet a kokpitbe. Tényleg, mint egy kis koporsó. Mert ne feledjük el, bármennyire is élvezetes és gyors, attól ez még egy nagyon veszélyes üzem. Na, megbeszélem vele, majd okosan. Felhúzatunk? Igen, egy ilyen... És tényleg a Ford Hungária műszaki igazgatóját kikérjük, hogy tegyen föl egy programot, majd vegye le? Hát igen. Innen is üdvözlünk. Jánosnak okos ötletei vannak. De te tényleg most ne próbáljuk ki. Hát dehogy? Hát nem van. Nekem mondod? Hát annyira jó az alap. Egy kör alatt elpukkantunk egy 1 literes 3 tengeret. Tehát míg fel nem gyorsul, addig egy hihetetlen csalódás, de utána így mindenen át. Nagyon, meg nézd meg mennyire menőn néz ki, ahogy mozog. Rázóköveken betapadva. Igen. Ott az egész végigmegy egy íven, gyönyörűen. És még ugye mégis melegítgettem is a gumit, de hogy így annyira szépen végig folyt. Meg igazándiból azt kell mondanom, hogy iszonyat jó időt ment a Seat, de nem olyan óriási, ez a 1,5-2 másodperc különbség a turbó hiányában, csak a tempóban van különbség. Csak ott van. Mondom, a temp, vagy a kanyargós részeken ugyanannyival átmegy, mint a Seat. És azért az a jelenlegi B-kategóriának egy nagyon nagy dicséret. Igen. Egyáltalán nem gondoltam, hogy ez egy érdekes adás tud lenni. Picit mozog, és ráhajtott, és már lehet nyomni a gáz. Óriási, nagyon tetszik. Szórakozik megint. Szerinted mennyi lesz a... 52,947. Még 3 tized. Megvert? Fiat 95 Abarth Competizione mögül kerül a CTS elé. Én nem mondok már semmit. Igen, ezt én szeretném kommentálni. Légy szíves, mondd el. Igen. Jó? Most, hogy már másodszor került szóba a kis Fiat köre még 2017 őszéről, akkor nézzük meg, vajon milyen hatást váltott ki belőlünk a modell. Az olaszok nagyon szép autókat tudnak csinálni. Jó, és itt hagyjuk is. És ennyi. El kell mondjam, hogy bár szeretjük a Fiat és úgy unblock az olasz kocsikat, a pályán nyújtott teljesítménye valóban elszomorító volt. Ne felejtsük el elmondani, hogy nem lehet belőle kikapcsolni a kipörgést. Így van, tehát innentől kezdve, hogy az elektrikát nem lehet kikapcsolni. A 180 a kormány, ha nem teljesen egyenesen van, hanem bármilyen szögbe, akkor nincs. Nyilván mi nem vagyunk egy professzionális tesztpálya, és nem mérünk teljesen egyforma körülmények között, de azért a másodpercek túl nagyot nem hazudnak. Én inkább csöndben vagyok. Mennyivel mögé? Mennyivel? Hány tíz? Mondjam, kérlek. Mondd meg kérlek, hogy a Abarth mennyivel volt gyorsabb ennél? Hallgass. Századdal. Mennyivel? Lemaradt az eleje még egyszer? 3 századdal. Micsoda? Az 595 Competizione az 3 századdal gyorsabb ennél az 1 literes szívó benzines járműnél. Innen is üdvözlöm azokat, akik majd trollkodni fognak. Ebből látszik, hogy egy nagyon erős autót egy rossz elektronika mennyire meg tud fogni. Igen. Amivel engedi, hogy mozogjon. Ami meg nincs semmi, az meg megyen. Jézus, nem áll. Azért ezt az adással gyakorlatilag rábrunzoltunk az 595-re még egyszer. És egyébként a hot hatchek jelentős részére is. És egyébként a hot hatchekre. egyébként fergeteges, tehát hogy ennyire motor nélküli autók így hogy körbe tudnak menni. 52,9. Elképesztő. Hát micsoda? Hát az milyen idő? Elképesztő. Annyi importőr mondja azt, hogy nem idevaló, meg nem akar ilyen autót adni. Na, innen üzenjük, hogy na. Innen üzenjük, hogy... Az 1 liter szívót megvitték. És miért nem? Igen. Ennyi. Nekem egyébként futóművileg egy icipicit az Ibiza jobban tetszett, meg a féke miatt talán. Hát ennek ugye a
te nem próbáltad már Hát ki, én nem, én ott csak úgy gondoltam a fékám, de elfordult. Kész. Tehát, igen. De hát ugye ez egyébként egy sportosabb valami, már a felni, meg minden. Meg attól, hogy attól gyorsabb. A matricák is nagyon sokat például. Aha. Az is segített. Na mindegy, mind a kettő pozitív csalódás. És hát nekem óriási élmény, hogy a Fiat, na mindegy. Esetleg valamelyik gyártónak van-e még egy ilyen méretben egy 08-as szívó dízel esetleg, hát ha az 95 biposztó kompetíciónét meg tudnánk még verni talán. Twingo-ból van valami még kisebb motoros, nem? Hát az 1 literes a szívó és 0,9 turbóval. Menjünk le kutyába. Legyen egy olyan targetünk idénre, azt gondolom, hogy mi az, amivel még meg tudjuk verni a Fiat 590-es. Esetleg, ha valakinek egy 600-as Smartja van. Így. 3 kerékkel, ebből 2 defektesen. Szerintem most zárjuk is az adást, még itt elpoinkodunk egy kicsit. Keressetek bennünket a Facebookon és a YouTube-on. Köszönjük, hogy itt voltatok. Sziasztok! Támogatónk a Makma. Támogatónk a Data Expert. Adatokat csak tiszta forrásból. Stilvent 2000 Zrt. A magyar kerítésrendszerek és kapuk szakértője.